Ide van. Gyere! Van. Hol van? Hol van? Hol van? Itt van. Itt van. Apu, ez csak szerencse volt, ez csak szerencse volt. Csak szerencse volt! Anna, vissza! Engem tolnak! Apu, engem tol! Gyűlökömet a kormánynak. Apu, ugye engem tol! Gyere! Halloween! És az Attilával is te voltál így! Nem engedünk! Ne! Nem akarok háborút. Amu! Apu! Áú! Mondjatok már! Őket találjuk valamelyik húztál már innen! Nem! Nem! Büdöske! Nem! Minket fog húzni, apu! Én ráérek a fára. Na, végül. Nem! Húzzuk már! Apa, húzzuk minket! Nem! Érek vagytok, ezért! Amu! Nem bírtok! Engedjetek el! Apu, gyere! A Milánko jön lefele. Szállj le! Apu, gyere fel! Az ott fenn is olyan volt! Apu, hogy színjogok! Te jöttél fel, ha én jövök! Apa, ugye én meg a Milán megyünk! Igen. Lehúzlak mind a hármatokat. Nem bízunk! Na. Nem! Milyen is vagyok. Fordítva mondattál, azt gondolom vele. De nem csak a Milán, én is! Múltkor te mentél, gondolom én. Nem én mentem! De hogy milyen szépen elmesítem, hogy téged lehúzott én. A Milánt is lehúztam! Nem nézd sehová! Vissza! De hogy lehúztak akkor? Nem nézd sehová! Na, hagyjatok már az ügyet. Szállj! Akkor azt elengedett le. Nem! Hát, én se. Hagyjad, tegye ott! Akkor engedd el, úgyis itt vagyunk. Minek belefágjuk a hóba, sírni fogsz akkor? Nem fogod már hóba! Tanulunk a babázásodra! Akkor gyere ki! Szálljál le! Hagyjad békén! Félek, de komolyan! Hagyjad békén! Félek! Hagyjad nem! Hagyjad békén! Ez nem baba! Hagyjad békén! Békén hagyod! Apu, nem mész sehova! Neki tőle! Hova gyalod te?
te meg nem akarod, én már elütlek téged. Ugye? Vége! Valahol!